idea is very potent. Azt mondja Lótnak, hogy hátra ne tekintsen, és ez egy nagyon hangsúlyos gondolat. He's speaking more about the heart than the eyesight here. Itt nem a szemével való látásról beszél, hanem a szívével való hátrafordulásról. He's telling Lot and his family, don't give concern to Sodom and Gomorrah. You need to change your ways. Azt mondja nekik itt, hogy ne foglalkozzatok vele, ne aggaszson titeket Szodoma és Gomorra sorsa, ne az legyen a szíveteken. And though Lot verbally says, I recognize you're being merciful to me, God. És Lót a szavaival kimondja, hogy felismerte Isten irgalmát, And yet it's very apparent that he doesn't understand that. de mégis nagyon szembeötlő, hogy ezt nem ért. So he reasons, he argues with God here. Elkezd itt Istennel vitatkozni és érvelni, And his reasoning and arguing is utterly self-centered. és ez egy teljesen önző érvelés. Very fleshly. Nagyon testies. Spiritually illogical. És lelkileg logikátlan. He's looking for the easy way still. Tehát ő megint csak a könnyű utat keresi. Well, let me just go to this little city. I'll be safe in the city. Hadd menjek ebbe a kis városba, majd ott biztonságban leszek. Now wait a second. Isn't God great and powerful? De várjunk csak egy kicsit, Isten ugye hatalmas és erős. If I obey God, will I be safe? Hogyha Istennek engedelmeskedek, akkor biztonságban leszek? Of course. Persze. God would take care of him. God says, go to the mountains. You would think it would be the right thing. Let's go to the mountains. Hogyha Isten azt mondja, hogy menj a hegyekbe, akkor logikusan ott leszek biztonságban, ahova Isten mondta, hogy menjek. But that's too hard. I can't obey you, Lord. Ez túl nehéz, hát ennek Uram nem tudok engedelmeskedni. Can't we compromise here? Lehetne itt egy kis kompromisszum. Let me go to the city. I'll be safe in the city. It's got walls. Egyezzünk meg, hadd menjek a városba, hát az falakkal van körülvéve, ott biztonságban leszek. And in his argument, he's tempting God. És az ő érvelésével Istent kísérti. Will not the God of the earth do right? Vajon az egész földnek bírája ne cselekedne igazságot? Will not he protect his children? Ő nem védi meg az ő gyermekeit? He is saying, God, you're not trustworthy. Lót ezzel azt mondja, hogy Isten, te nem vagy valami megbízható. You live a carnal life and you're telling God, I don't trust you. Hogyha testies életet élsz, azzal azt mondod Istennek, hogy Isten, én nem bízom benned. That's a pretty black and white picture, isn't it? És ez elég fekete-fehér kép. But that's exactly what a carnal Christian does. De pontosan ezt teszi egy testies hívő. Let's read verses 23 through 26. 23-tól 26-ig. A nap feljött vala a földre, mikor Lót Szóárba ére, és bocsátta az Úr Szodomára és Gomorára kénköves és tüzes esőt az Úrtól az égből, és elsüllyeszté ama városokat, és azt az egész vidéket, és a városok minden lakosait, és a föld növényeit is, és hátra tekinte az ő felesége, és sóbálvánnyá lő. So the wrath comes. Tehát eljött Isten haragja, But now we see the cost of Lot's carnality. de itt látjuk Lót testiességének árát. What did it cost him? Mit fizetett ő ezért? In just one verse we see it cost him his wife. Egy versben látjuk azt, hogy az ő feleségébe került. It cost her her life. A felesége számára pedig az életébe került. What had she done? Mit tett? She looked back. Hátra tekintett. She regarded in her heart what she had lost in Sodom and Gomorrah. Azzal foglalkozott az ő szíve, hogy mit vesztett ő Szodomával és Gomorrával. And what she lost in Sodom and Gomorrah was what God judged. És amit ő veszni hagyott Szodomában és Gomorrában, az ugyanaz volt, ami felett Isten ítéletet tartott. Oh, but you don't understand. I love this sin. De te nem érted, hogy én mennyire szeretem ezt a bűnt. It brings me great pleasure and joy. Ez nagy élvezetet és örömet hoz nekem. I'm addicted. Én függő vagyok. You're a fool. Hát bohóc vagy. Lot's wife stands as an eternal testimony to what carnality does to the És Christian. Lót felesége egy örök bizonyságtétel marad arról, hogy mi történik egy testies hívővel. She became a monument of salt. Tehát ő egy oszloppá, sóbálványá merevedett. Is that all your life's going to be? Vajon a te életedből ez lesz? Just a picture, a monument to carnality? Egy emlékmű a testiességnek? Lot still had an opportunity. God was still being merciful, but she was unwilling to get rid of Sodom and Gomorrah in her heart. Lótnak még volt lehetősége. Felé irgalmazott az Úr, de Lót felesége nem akarta a szívéből kiadni Szodomát és Gomorrát. Unfortunately, Lot's end is no better. Sajnos Lót vége sem sokkal jobb. Now we come to verse 27 to 29, and this really is a little bit of an interlude in the story. 27-től 29-ig egy kis közjátékot látunk a történetben. God wants us in the midst of this really sad, hard story to see some joy. És az Úr azt szeretné, hogy a szomorú
és nehéz történet közepette egy kis örömet is lássuk. And again, this is another linguistic clue that God was comparing Lot and Abraham. És ez megint egy ilyen irodalmi elemzésből tudható jel, hogy Isten itt össze akarja, hogy hasonlítsuk Ábrahámot Lóttal. So just for a moment here in the narrative, God's attention turns back to Abraham. Tehát Isten az ő figyelmét visszafordítja Ábrahámra. Let's see what God says. Nézzük, mit mond az Úr. 27-29. 27-29-ig. Ábrahám pedig reggel arra a helyre indula, ahol az Úr színe előtt állott vala, és tekinte Szodoma és Gomorra felé, és az egész környék földje felé, és látták, és ímé felszáll a földnek füstje, mint a kemence füstje. És lőn, mikor elveszté Isten annak a környéknek városait, megemlékezik az Isten Ábrahámról, és kiküldé Lótot a veszedelemből, mikor elsüllyeszti a városokat, amelyekben lakott vala Lót. Now remember, I mentioned this yesterday. Ezt említettem tegnap. Abraham comes and views the judgment of God here. Tehát Ábrahám ide kijön, és szemmel követi Isten ítéletét. And just like we left him at the end of chapter 18, és ahol legutóbb láttuk őt az előző fejezet végén, Abraham has to trust God. Ábrahámnak megint csak bíznia kell Istenben. I'm sure in his heart he wondered, oh no. Biztos a szívében az volt, hogy jaj, nem áll. Is Lot lost in the judgment? Vajon Lót is oda lett az ítéletben? There were not 10 righteous then. Nem volt ott 10 igaz. What's with my nephew Lot? Mi van most az unokaöcsémmel, Lóttal? And yet know what God says here in verse 29. De nézzük, mit mond Isten a 29. versben. It said, God remembered Abraham. Hogy Isten megemlékezik Ábrahámról. Believer, we must always recognize that we can't see everything. Mindig fel kell ismernünk azt, hogy mi nem látunk mindent. Without Abraham's knowledge, God had answered his prayer. És Ábrahám tudtán kívül Isten megválaszolta az ő imáját. We're never told when Abraham finds out that God had answered his prayer in an exceeding great way. Nem tudjuk meg, hogy Ábrahám hogyan és mikor értesült arról, hogy Isten az ő elképzeléseit felülmúlva válaszolta az ő imájára. Why wouldn't God ever tell us that? Vajon Isten miért nem mondta el ezt nekünk? I think it's the same reason why we left Abraham walking away from God at the end of chapter 18. Szerintem ugyanabból az okból kifolyólag, amiért látjuk Ábrahámot elsétálni Istentől a 18. fejezet végén. He had interceded for Sodom and Gomorrah and Lot. Ott ő közben járt Szodomáért, Gomorráért és Lótért. God was going to do his work. Isten meg akarta tenni az ő munkáját. It was the part of Abraham to wait and to trust. Ábrahám szerepe pedig az volt, hogy várjon és bízzon. And so here, Abraham still must live in utter trust of his great God. Itt továbbra is teljes bizalomban kell élnie az ő Istene felé. Even though it looked to him like something bad had really happened. Habár úgy tűnt számára, hogy most valami nagyon rossz történt. Christian, trust your God. Keresztény testvérem, bízza te Istenedben. Even when it seems like he's not working well. Még akkor is, amikor úgy tűnik, hogy nem jól működteti a dolgokat. Even when it seems like he didn't answer your prayer like you were expecting. Amikor úgy tűnik, hogy nem úgy válaszolt az imádra, ahogy te azt elképzelted. Is God always working for our good and his glory? Isten mindig a mi javunkra és az ő dicsőségére cselekszik? Well, what if I don't see that? Mi van, ha én nem így látom? He's still working for our good and his glory. Akkor is a mi javunkra és az ő dicsőségére cselekszik. Trust and obey. There's no other way. És engedelmeskedj, nincs más út. All right, and so here Abraham is left trusting his Lord that he, the judge of the earth, had done what was right. Tehát Ábrahám itt marad, és továbbra csak bízhat abban, hogy az egész föld bírája helyesen. Now God's kind to us because he tells us, I remembered Abraham and I answered his prayer greatly. De Isten hozzám kedves, mert elmondja nekünk, hogy megemlékezett Ábrahámra, és válaszolt az ő imájára. Sometimes I wonder when we get to heaven how many answered prayers we'll discover. Oh, that's what you did. És én azon tűnődöm sokszor, hogy amikor a mennybe érünk, akkor fogjuk majd meglátni sok imának a válaszát, hogy na erre ment ki a ját. I think we'll spend the first decades finding out all the things that God did that we never even saw. Tehát az első néhány évtizedben talán olyan dolgokkal fogunk szembesülni, hogy miket tett Isten a mi életünk során, amit föl sem ismertünk. Trust your God, follow him. Bízz az Istenedben és kövesd őt. Now we're going to work all the way through to the end of the chapter here. Let's read really a sad ending to Lot. Most el fogjuk olvasni a fejezet hátralévő részét, ezt a szomorú végét Lótnak. 30-tól 38-ig. Lót pedig felmindett Szoárból, és letelepedik a hegyen, és vele együtt az ő két leánya is, mert fél vala Szoárban lakni, lakozék tehát egy barlangban ő és az ő két leánya. És mondta a nagyobbik a kisebbiknek, ami atyánk megvénhetett, és nincsen a földön férfiú, aki mi hozzánk bejöhetne az egész föld szokása szerint. Adjunk bort inni a mi atyánknak, és háljunk ő vele.
és támaszunk magot a mi atyánktól. Adának azért inni bort az ő atyoknak azon éjszaka, és beméne a nagyobbik, és hála az ő atyával. Ez pedig semmit sem tud annak sem lefekvéséről, sem fölkeléséről. És lőn másodnapon mondta a nagyobbik a kisebbiknek, imi a múlt éjjel élháltam atyámmal, adjunk néki bort inni ez éjjel is, és menj be te, háj vele, és támasszunk magot a mi atyánktól. Adának azért azon éjszaka is az ő atyuknak bort inni, és felkele a kisebbik is, és vele hála, ő pedig semmit sem tud annak sem lefekvéséről, sem fölkeléséről. És teherversének Lót lányai mindketten az ő atyuktól. És szüle a nagyobbik fiat, és nevezi annak nevét Moábnak, ez a moábiták atya mind a mai napig. A kisebbik is fiat szüle, és nevezi annak nevét Ben-Amminak, ez az ammoniták atya mind a mai napig. Isn't that wicked? Ez nem? Ugyanilyen nagy gonoszság? We see here that carnal Lot had taught his daughters to be carnal too. Látjuk, hogy a testies Lót megtanította a lányait, hogyan legyenek testélyesek. And so we have two nations, Moab and the Ammonites. Go ahead. Van két nemzet, a Moab és az ammoniták, That for the rest of human history akik az emberi történelem hátralévő részében stand as a picture of the fruit of carnality in one man's life. egy ember életében való testiesség következményeinek a példányképévé vált ez a két nemzet. God puts it this way in Galatians. Tehát Isten így fogalmazza meg a Galácia levélben, Be not deceived, hogy ne tévejegjetek, God is not mocked. Istent nem lehet becsapni. Whatsoever man soweth, Amit az ember vet, that shall he also reap. azt fogja aratni is. If you sow to your flesh, Hogyha a testnek vetsz, you shall of the flesh reap corruption. a testből aratsz veszedelmet. What did Lot sow to? Mit vetett Lót? He sown to his flesh. A testnek vetett. The Jordan Valley looked green, A Jordán völgye zöld területnek tűnt. great for his flocks. Nagyszerű lesz az ő nyájai számára. We find him finally moving into Sodom and Gomorrah. És látjuk, hogy végül beköltözik Szodomába és Oh, Gomorába. we can understand. He makes it up in his mind. He justifies it in his mind. Oh, this is good for business. És így igazolja a saját gondolkozásában, hogy ez jó lesz az üzlet számára. I'm kind of an important person around Most here. már itt én fontos személy vagyok. And he's continually sowing to his flesh. És továbbra is vet az ő testének. I'm certain that Lot never planned that one day he would have children by his daughters. És biztos nem képzelte Lót, vagy nem ezt tervezte, hogy az ő lányaitól lesz gyereke, tehát hogy a gyerekeinek a nagypapája is lesz. And yet it happened. De mégis így történt. Why? Miért? Lot was carnal. Mert Lót testi volt. He didn't commune with his God. És nem kommunikált az ő Istenével. The contrast between Abraham and Lot is almost like the contrast between a sinner and a saint. És az ellentét Ábrahám és Lót között szinte akkora, mint egy bűnös és egy szent között. It's that black and white and that dramatic. Ilyen fekete-fehér, ilyen drámai. Believer, can I ask you as we close today? Hívő testvérem, hadd tegyem föl zárásként a kérdést, Are you a keeper of God's way? hogy te megtartója vagy-e Isten útjának? That way ends in blessings. Annak az útnak, ami áldásban torkollik. Remember what God says in Galatians 6. Ne felejtsd, mit mond Isten a Galácia 6. részében. He that soweth to the Spirit Aki vet a léleknek, shall of the Spirit reap life everlasting. a lélekből arat örök életet. Are you enjoying life everlasting right now? Vajon már most élvezed az örök életet? That's the joy of walking with the Lord and communing with God day by day, moment by moment. Ez az Úrral való együttjárás napról napra és pillanatról pillanatra, és ennek a gyümölcse. Or are you like Lot? Vagy olyan vagy, mint Lót. Carnal. Testés. Oh yes, redeemed, Igen, megváltott, but worldly. de világos. May God help us. May we take this warning to heart. Isten segítsen nekünk, hogy szívünkre vegyük ezt a figyelmeztetést. May we not follow Lot's way. És hogy ne kövessük Lót útjait. Now, we could stay for another week at camp and we could look at the next chapters. És maradhatnánk még egy hetet itt a táborban, és megnézhetnénk a következő fejezeteket. The story of Abraham doesn't end here, aren't you glad? Ábrahám történeteit nem ér véget, ugye te is örülsz. There are a number of joyous occasions in Abraham's communion with the Lord in the next chapters. A következő fejezetekben számos kiemelkedő részt láthatunk Ábrahám Istennel való együttjárásában. In fact, he is our Father. Sőt, ő a mi atyánk. Romans 4.
Róma 4 alapján. All of us that walk in faith in Christ Jesus are the son of faithful Abraham. Mert azt mondja ott, hogy mindazok, akik hűen az Úrral járnak, azok a hívő Ábrahámnak a fiai. So, can I end with this challenge? Tehát ezzel a kihívással zárnám. Be like your faithful father Abraham. Légy olyan, mint a te hű atyád Ábrahám. Not like your foolish nephew Lot. Nem olyan, mint a te bolond unokaöcséd Lót. May God help us to commune with him. Isten segítsen nekünk vele közösségben maradni. Imádkozzunk.